Ilyen zenéje van, nem? Jó. Jónak tűnik. Nem tudom mi ez, én úgy tudom, hogy ez horror. Aztán... lehet, hogy rosszul tudom. Igen, már mindig néztük, Carl hogy jó. Faubert sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. They had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually the entire village had William Hamilton's name written all over it. Igen. Mi ez? When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. No. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. De látszik, hogy VR-ra van csinálva. Nézzek egyet, már felütélek. Ezt a pukázni. Hát nem tudom, hogy mennyire horror, vagy mi. Én úgy tudom, hogy horror. Ez igen. Ez már kész. Jó, ezek tök jók lehetnek tényleg így VR-ban, nem? Már mint hogy ezek így kidolgozom, amit tudom én mi. De a lépcsőn, hogy mész, is látsz, hogy ilyen VR-os. Igen, látod? Igen. Emperor Duplessis, in spite of his conservative agenda, did a good job in colonizing the rural north, which helped to re-establish the region as an integral part of the province of Quebec. The blue fleur-de-lisée could be seen fluttering in the wind here and there, taunting the red Canadian flags on the other side of the province's boundaries. Jaj! Mindig ment a játék. Magánnyomozók, mit kikülni? Úgy néz ki, hogy magánnyomozók vagyunk. Mit nyomozunk, azt nem tudom. Nem mi a feladat. Aha. Sűrűn kell lezárni ezt az utat, hogy szükség legyen 2 piknik térbelre. Jaj te! Filler. Ez a filler. Gyere, ezeket nem kell olvasni, ez csak filler. Igen. Hamilton never mentioned a road-blocking barrier. Why was it needed here in the back of beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. Hamilton is waiting for Carl in the general store. There was time for him to get down to business. Akkor el kell menni a bolthoz, lesz káluk, ugye? Valaki, tudom én. William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here.
local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those folks hated him enough to go on about scheming against him. Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of the mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the man himself. Hogy? A kutya fáját. Ez máshogy is lehetett. Remélhetőleg. Minden sinde. Ki volt ez? Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Na. Ó, hogy lett így? Eltelt pár óra. Hát de... Végül semmiből. Ekkora búvos. Na, és gondolom ez a játék, hogy... Nem tudom, mit vagyunk a hóba. Éj, a kis kocsi. Ez nem fura, hogy ilyen gyors. Fura. Igen, mert hogy kicsit ilyen őszösnek tűnt, de nem tűnt ennyire. Nem tűnt ilyen. Fölművények, hogy ekkora új jön. Hát ez mi? Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. Te voltál az? The driver had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Carl needed help. Van, vagy valami. El akarom nézni ezeket. It was a small, locked box engraved with the letters W.H. Carl thought about taking it. Nothing was to be left to chance. Ki ez a kurva? És ez ütött el engem. Ezt jó becsukom. Hogy? This deep in the country, his last hope was to find an abandoned garage or a farm by the roadside. His life depended on it. Még fotózni is kell. Oké. Van lámpánk. Carl, ever diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigations. Oké. Akkor... Hogy kell... The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, had seen its share of husbands caught red-handed Mi az cheating. inventory? There's always something out there waiting to be snapped away. Jó. Ha menjünk, nem tudom hova. Menjünk erre. Cold turned into pain. Carl needed to find someplace warm. Jó. Menjünk valami melegre. Hogy... Úgyhogy így van mind a kettőnk a táskánk. Igen. Na. Itt azért már jobb az idő, nem? Kis olajlámpás. Even better than he had hoped. Carl Faubert had succeeded once more, and was now on his way to new adventures. Túl kell élnem, nem? Nagyon úgy tűnik, hogy oda kell figyelnem arra, hogy...
Akkor van mindenem. Ez a most Magyarország tér tutorial. Hogy kell túlélni? Jó, akkor itt meg vagyunk. Ó, nézd milyen napterve, ez itt a Jack. Csak ez. Jó, meleg van, és most? Hát, nem tudom, nézd körbe így, hogy vele valami használható. Hát már megtettem. Meg gondolom, kell még hozni fát, Na most itt fog élni, vagy mi? nem, de gondolom, ott van ilyen matrac, vagy mi az, aztán meg kiteríteni valahova. Nem, nincs, nem jelzi. Mi ez? Nézd meg, hogy tudsz szerezni fát, Itt van minden. Nincs baj. és vidd be a fát. Vigyen be. Hát, ja, vigyél be fát, nem? Tele van az inventory. Csak az ajtót nem kell. Lehet be kell fűteni a házat. Jó, becsukta magát, nyílt. Szerintem itt is megfejtjük a fény, nem? Jó. Ó, csak be. Nem tudod, és kurva játék. Gyanús, hogy valami fog jönni, hogyha sötétedik, akkor majd nem be kell menni. Semmi nincs itt fent. Zász. És itt egy tó. Ugye? Szám, hogy ez ki? Hát semmit nem látok. Szupertívósoknak találták Hogy ki ezt a izé? játékot. Hogy táncoltál így? Igen? De be van fűtve most a környék, nem? Igen. Most a ház Jó. Akkor ez egy ilyen hely, ahol így be van fűtve. szép tudom. És így ennyi? Aha, szerintem igen. Mondd fáj. Vegyél meg fel a fát. Nem, Mi? van nálam sok. Jó az agyamnak, hogy itt vagyok. Ó, már brain. Lehet. Tudom, hogy kell megint. Várjál, ha tudsz openálják, a klónod is tudsz, nem? Mit? Hát ez zárd, nem? Várjál, hogy belül is. És most mit kell csinálni? Nem tudom. Hát ezzel meg Ez a vagyok. lényeg, hogy Nem, szerintem megyek tovább az úton. Most megmelegettem. Ó, már látod ott a füst? úgy megtalált szerintem, hogy menni a Igen, nagyon igen, világos igen. a testet. Nem enged erre? Ennyi? Ha megmelegetted, most mi legyen? Na valami vannak, amiket meg tudsz csinálni. Aztán ahogy rosszabb már neked, akkor vissza kell menned. Mindjárt megnézzük. Bemegyünk, megnézzük, hogy mi van nála. Geci. Na. Az anyádat. Az előbb olyan jó. Egyébként meg itt az inventory, jó? Igen, ez. Van nálunk cigi, meg van nálunk egy belezárt doboz. Carl, like many of his contemporaries, felt like he had more trouble breathing when he wasn't smoking. Cigarette was his own personal breathing assistant. Okay. Van nálunk cigi, szerintem az jó, hogyha nagyon nagy gáz van, akkor azt elszívjuk. hogy a meleg vizétől. Na itt vannak a cuccaink. Van nálunk láncok, log, ja itt van nálunk ezért. Van nálunk 4 fa. Van nálunk 30 kép, de szerintem az csak film. Van nálunk dupa 10. Van nálunk egy üres üveg. Akkor lehet, hogy lesznek később olyan helyek, ahol nem ilyen tök szoba lesz, de be tudod meg melegíteni egy kis tüzet rakni, nem? Igen.
Na nézzük. Ott vagyunk mi. Ekkora a térkép? De jó Isten. Scratches did not stop Carl. His mother would be so proud. Fúj, akkor most eljutunk oda, hogy túléljük. Nézzél. Hát gondolom. Az telet, vagy mi? Igen. Ott a kocsink, ott a rest stop. Hát de miért nem engedett tovább? Mit tettem? Valamit még... Nem hiszem, hogy kellett volna találnom még valamit. Időt nem kell nézni, hogy az idő? Nem. Hogy nem is kell este, vagy ilyenek. Nem. Csak reggel enged a játékra, vagy ilyenek. Nem kell. Kurva nagy lett itt izé. Megnézzük még egyszer itt bent. Hát, hogyha nem jött be valami. Jaj! Nem akartam. Nem lett rossz kép. Csónakot. Erre már nincs semmi, nem? Ez teljesen le van zárva. Le van zárva, oké. Okay. Nem tudom, miért nem engedett tovább az előbb, szerintem. Jó. Akkor menjünk vissza. Na? Innen is lehet fát szerezni szerintem. Vagy nem. És tudod mi? Megáll. Miért áll meg? Miért áll itt meg? Rá van a többször ide. Jó? Igen, jó. Hülyeség, miért áll meg itt? Hát nem tudom. Mondjuk vissza. Ott a kocsink. És ezt nem lehet. De ezért ki kell venned, amit a kocsiban van. Ott felejtettél valamit, hogy mind a két kocsit megnézni, valamit elküldik a figyelmet. Illelnem kéne magam. Én ide kocsiba tudok tenni dolgokat. De hogy hívleljem magam? Tudok rakni. Akkor rakjuk be így. Szóval meg lehet javítani a kocsit, és akkor elteszem fát. Nem. Úgy néz ki, hogy magamat kéne helyrehozni valahogy. Hogy belett a hó? Csomagtartót nem lehet Nem. Néztem. Jó, akkor valahogy szerintem fel kéne nyílelni magunkat, mert azt mondja, hogy nem tudunk tovább menni, mert hogy... az autóban nem tudom. Várjál, menj be a izébe. Hova? Hát, csak egy... Biztos, hogy igazam lesz, de nézd meg, hogy van-e first aid valahol ott a... Itt, ott van egy, az keresztes valami. Te láttál? Tomót, igen, ott. Abba van-e? A first aidnek tűnik. Nem, de nem volt benne. Ez az újság messze van gyűrű papír, az mit akar? Ez semmi? Nem. Kiírnál egy kis pontot. Jaj, semmi. Inni nem lehet kávét, vagy ilyeneket, vagy olyan izét melegíteni, hát ha az hílel, vagy... Nem. Nem vagy. Piálni se lehet semmi ilyen tudod megcsinálni. Ez hílel. A civil. Nem tudom kinyitni a locket, szóval meg kell hozzá kulcs.
van nálam cím. Ki kell nyitni a petboxot, szerintem Empty bottle. nincs ilyen izéd, azzal nem tudok kinyitni. Nem. Chains. Polaroid. Meg gyufa. Mennyi cucc van nálam? Próbálom keresni kulcsot itt bent, asztalon, vagy felakasztva. És fent szerintem, vagy eltűnt. Láttad lőle? Igen. Két napot elraktam. Szóval úgy néz ki, hogy semmi nincs. Fent? Semmi. Igen. Jó, de lehet, hogy keresem. Oké, keres. Hát valami kulcs, valami. Bármi lenne, bárhol lenne pont. Nem? Valahogy fel kell magam illelni, de nem tudom, hogy. Cigiben nem ment. Szerintem nem. Szerintem nem. De azért mindjárt meg. Nem, még rosszabb is. Vagy furádokos a nem? Nem, csak itt pont itt körbe megy, meg aztán. Hát, de tűnött elvágjuk újra. Fánkívül nincs semmi. Más dolgot nézzük még össze. Csak valami éves feladat. Hát másodra kell kezdeni, de egy közbobit kell csinálni. Várjál! Ezt mondtam, hogy háztam. Igazad van, de ez előbb. Szerintem nem. Na. Tört a házba, híres volt. Elég is szerintem. Jó. Na, felhílelődtünk. Lehet akkor még kéne a százszerszerűségben. Aha, ha képesek vagyunk rá, elkocsolunk oda, és akkor még rakunk sok fát. Gondolom, hogy tudjunk több helyen is tüzet rakni szerintem. Jó, jó. Aha. Mert lehet, hogy nem lesz mindig ilyen nyitva. Ja. Viszont így már elég, szerintem már van 13 fánk biztos kell ezért. Hogy terítődik meg, nem? Igen.
Spread out on a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, Hát csak and becsukott undefiled a lakes, kocsia, de... the Manistan region was no tourist hub. It was said to have been populated for millennia by Cree people, and ever since the industrial era, by the metal mining industry. Nagyon nem látunk semmit. Igen. És így bácsi rossz, nagyon rosszul vezet. Ilyen jó! The truck was running on fumes. Good thing that the general store was close by. Akkor jelent egy bácsi rossz, akkor már nem jó lenne. Figyelj le ennek. Nem fordultam meg. Valami van. Ja. Geci. Ennek így kéne lennie, vagy jobban kéne lesbonyolítani, vagy szintén? Nem tudom, hogy mit van ezzel. Ó, itt nem lehet fekete, akkor szartál. The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Várjál. Nézzük. A mosdó. A guti. Úgyhogy nyom. Így, de hideg lehet, nem? Igen, be sem tudok menni. Ez itt van marad. Itt még láttam. Tehát még- Kettő. Amúgy ez nem ilyen falopás, ez nem büntető? Mi? Hát az állat, meg minden. Nem Nem lehet lopni a fát? Nem téren lopod a fát, nem büntetik. Igen. Aha. Carl had no trouble recognizing his employer. He had been killed. There was no need to be a detective to figure that out. De But először only a utolsó. detective could have noticed that the killer had to have been very close. That the fatal blow had been given before the victim even realized. Keze. A fura a kezének, nem? Utoljunk itt mindent, amit tudunk. What could be inside that envelope? Carl was taken aback. He knew this address. It was said to be the address of the P.O. box for the Canadian Secret Service. Carl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. If Hamilton was dead, then who was going to pay him? Hát igen, akkor le kellene lépni. Nincs megrendelő, nincs minden. Aha. Én azt fragile cuccok, ezek a másik házban is voltak. Aha. De hogy Hát azokban ezt mi a régi. lehet? Igen, de hogy mik lettek benne? Nem látom. An explosion suddenly occurred outside. Oké. Örülök. Szétbasztak a csintet lakni. Nem. First aid, first aid. Ja, látom.
Carl knew that Gilles Lachance was in charge of the general store. That made him one of Hamilton's employees. A very angry employee, as Carl could plainly see. Ah! A kulcs. Nem lehet lopni. De... Az mi a föld? Cigi. According to that log, it seemed like the whole village owed some money to the general store. Carl was far more interested in the bunch of nearby addresses he had just gotten his hands on, though. Innen belülről kell feltakolni. Nem ez a kulcs kell hozzá, szerintem. A garázs kulcs, amit most mi találtunk. Ja, hogy van ilyen? The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. Aha. Ezt akkor valaki van a garázsban, hogy azért nincs itt izé. Nem lehet egyszerre a kettőt. Posta. Hol a garázs? Kutyák! Maintaining his composure, Carl recalled something from his military training. Wolves always stay away from populated areas. Wait, was it about bears? Carl was used to strange phenomena, but a chunk of ice like this, as if an iceberg came out of the ground, that was a first. Hate was in the air. Seems like some villagers barely tolerated each other. Megrakják a kezed. Na, Igen. Már cigánykodni kell majd. miért mulatsz? Milyen mulatós, mit kell berakni? Én mulatom? Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power.
így lenyúlhatják, mikor csinálnak. Csak nem. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Csárom. Hogy kell? Sem akkor hogy üvölte egy zenulat lassan? Az rádió. A bonfire is azért a mentés, a bonfire. Igen. Jó. Carl felt that the store and its surroundings still held their secrets, and he didn't like to miss out. Nézd, hogy van. Ezért. Mintha lenne valami nyom. Hát az a Igen, kép. látom, ilyen, ez ugye valami szarvas. Nem. Ilyen következik a szarvas. Micsoda? Hogy kizuztast? Carl wondered what the hell could that thing be. It looked like a man fossilized in ice. All of a sudden, Carl felt like he was pulled inside a world of dreams, a cold, unknown dimension. Somehow, self-control was slipping from his grasp. Mi? Ez baj? Igen, visszajár? Ez ott nagyon jó. To all appearances, this was a hunting log. Better yet, a war diary. What could these engraved numbers mean? 7-3. A fresh path suddenly appeared before Carl. Carl had that feeling you get when you immerse your frozen hands in hot water. What happened? Now at least he knew who the unfortunate man petrified in ice was. Gilles Lachaus, the general store's manager himself. That had to be the worst parking job ever. Who was Carl to judge, though? It may be customary to park like that around these parts, or not. Wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. A milkman had to drive by every week to fill the bottles. The fresh milk indicated a recent visit. Something fell to the bottom of the box. The murder weapon. What was that doing there, Carl wondered. Hamilton must have been determined to keep some information secret to post this key. He got unlucky. Everything made sense now. Poor Hamilton's denunciation was interrupted, and he figured it would be best to lock everything up and send the key to his correspondent, who would receive the box later on. Clever, but not enough. That's what happens to ordinary people playing spy.
Ebben benne van a kulcs. Említek, hogy az egyik helyen nincs, csak a másik helyen kéne legyen. Azt írták. Mindjárt rájövünk. Amit az állammal kell tudni. Straight away where to find the infuriated Gelashans. Any good investigation would have to start there. At long last, the crowbar was within Carl's grasp. Surely it would come in handy at some point. Mehetek? Tankoltam. Nincs mit csinálnom. Nem? Hát szerintem, ja. Oké. Roy, Bernard. Azok nem kell elmennem, nem? Doktor, itt van mindenkinek a háza. Hogy tudtam meg ezeket? Ezt kell csinálni. Ugye elmondtam. Carl was beginning to know the store and its surroundings like the back of his hand. The seeker had sought.
A wintry atmosphere surrounded the house. The soundlessness of the area suggested it was empty. When finding a boot, one wonders what became of the foot. Kulcsokat nem talált? Nem kell kulcsok, ez vidéki ház. Jaj. Hát, hogy mi van ki ahhoz, ez a fragile The key, genyó? which seemed to be meant for a padlock, bore an inscription reading Cloutier et Fils. A company name. Ne? Better keep an eye open. Businesses weren't exactly numerous around these parts. Ja, valaki sietősen távozott. Money in a jar. What a shame. Carl would have loved cookies. Környéken valami nagyon volt. Igen. Na, megtöltöttem a üres üvegemet vízzel. A pay stub for some undoubtedly harsh lumberjack work. Alexandre Blais felled trees and chopped woods for Cloutier et Fils. Miért török be másokhoz? Nagyon mozog. Ezeket el tudom rakni a sört, a sztéket. Ezzel kell is. The spirograph amused Carl. It was a nice modern toy, aside from being repetitive by nature and completely useless. Still, it found its way into many Quebecois homes. Nem? Aha. Sokszor elhozták azt írja. The snowstorm pummeled everything in its path. Carl was not surprised when he heard no tone. Az igen!